Rajzolnak a szavak. Tehát a Balatonnál is ugyanaz van, az mérték. Palanga cirka 30 km-re Kaunastól a Balti-tenger partján fekszik. Már a középkorban is, mint Litvánia kapuja, fogadja a tenger felől odautazókat. Hírneve. Nem csak a litván tenger nyújtott a fürdő lehetőségekből ered, de híres az ott található botanikus kert is. A park területén a Tiszkevicius gróf építette kastélyban kapott helyet a Borostyán Múzeum. Egyik jelentős bevételi forrása a borostyán kereskedelemből származik. Borostyán kőút itt lefelé. Jobbra. Hogy is hívják Mario Simmelnek receptekkel megtűzzelt bestsellerjét? Nem kell, hogy mindig kaviár legyen. Igen, nagyszerű, kérlek szépen, látom, rászállt a lepke. Bizony. Nagyon szép a lepke. Éveken át gyakoroltam ezt a mutatványt, a kedvenc lepke. Igen. És milyen, hogy látvány az a, együtt van a izival, a pesgős palackkal, és nem akar elszállni.
Ez az, na, látod? Miért nem a csapányit adjuk? Aki még nem kapott. Hát a másik oldal, aki úgy gondolom még nem a... Nem. Másik hátad mögötti oldal. Kéne hétbe! Öncse, persze, parancsot kiadni. Mindenkinek van! Boldog szülinap! Itt van a közepére! Boldog szülinapon! Boldog szüli, boldog szüli, boldog szülinapon! Hosszú életben dráj már hó. Zolzi verdem, bráv zolzi verdem, no, már so bráv. Figyelj ide, hát, itt megsokták nekem, hogy azt hiszem 28. születésnapodat élve, ünnepled. 21. Jó. Ezt elfogadjuk. Figyelj, hát a egykori mexikói császár, Miksa császár írta ide a könyvében, nagyon bölcseket szokott összeírni, azt írta, hogy az ember az első 25 éve, 30 éve a szerelemnek él. Hát a szerelmet úgy értette, hogy a családalapítás, a házépítés, a fészekkészítés, a gyerekek és a stb. És a következő 30 évet azt már a nagy családnak, a közösségnek, a nagy család, az a nemzet, az a... Az Európa klub! Hát ilyen látod, ezek elárulják a titkaimat. Tehát a nagy családnak, a közösségnek, akármilyen formájában, hát az Európa klub is ennek a közösségnek egyik, hogy hívják, tényezője, és az utána következő ebben a periódusban látlak én téged, mikor az ember a közösségnek él, a közösségnek tesz valamit, a közösségtől kap valamit, de már ez a nagy család, mikor már a családalapítás, az egyéni családalapítás megvolt, és a közösségi családnak a tagja lettél, és ennek a közösségi családnak is teszel valamit. A következő 30 évre nem szeretnék beszélni, mert akkor az emberek azt mondják, hogy már csak az emlékekből vagy az emlékeknek él, de hát az még messzi van tőle. Anekdóta. Jó, hát ezt írta Miksa császár. Én kívánok neked a születésnapodra, mondjuk a 27-re, vagy hányadik? 21, de hát azt lehagyom. Egy hölgy, 21 mindenre. Megállt a 21 mindenre. Minden jót, Isten áldását, és maradj közöttünk továbbra is, és akkor azt mondanám, hogy... Isten éltessen! Isten éltessen! Isten őszintén meg kell mondanom, hogy gyengéd éveim alatt ez az első születésnapom, hogy nem csak idegen földön, de egy teljesen más társaságban, mint a családi kör. Nagy család, itt van a nagy család. Németül azt mondja, figyelj ide! Azt mondanák, hogy te vagy a Mutter de Company. És valóban az vagy, mert mindenféle szírszal gondjainkkal hozzád jövünk, és mindenki tőled várja azt, hogy mindenre találjál megoldást, telefonálj, intézzél, de nem úgy csak én, meg is teszed. És én olyan hálás vagyok, mert egyébként hozzám jönnék. Bandi laudációja után második Endre rágyújtott egy nótára kandúrban. Kinek a szemekként, lám az enyém, sötétként, mégsem vagyok a babámnak elég szép. Az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme fekete. Jávorszky Béla a Ketté fűrőszelt csónakok földjén című könyvében így emlékszik meg a Keresztek hegyéről. Kevés
eredeti megindító pontja van a Baltikumnak. Szia Uliaitól 15 kilométerre északnak magasodik a Kruzsiu Kalnas, a keresztek hegye, Litvánia leglátogatottabb zarándokhelye. Az alig 20 méter magas dombocskát, vagy inkább kettős halmot, fából és fémből készült keresztek tízezrei, százezrei borítják. Nem tudom, megszámolta-e valaki őket valaha? Félelmetes, idegborzoló élmény, amelyet hatásában nehéz volna bármihez hasonlítani. Solvet seclum in favilla. Dies irae, dies illa. Solvet seclum in favilla. Most színhelycsere. Ez a híd ott, ahol mi vacsorázunk Rigában. Thank you.
szeretet az szimbolizálja a... mondja? Az előbbi filmrészhez most következik a hozzáillő átmenet. Hogyan történik a természetben a recycling? Azt hiszem, hogy a felvételekhez most nem kell kommentárt fűznöm. Mi a Rigai piacon vagyunk. Amit most mondok, az közhely, de mondom, egy szorgalmas nép országában járunk. Az egyik rigai újság kirakatában régi újságokra és azokbeli képekre lettem figyelmes. A képek a romokban heverő Riga belvárosát mutatták. Hirtelen a szétrombolt Budapest litográfiái kerültek képzeletem gyűjtópontjába. Látni kell, hogy honnan indult el egy bilincseitől megszabadult nép, és hova jutott 15 év alatt. Menjünk csak el a Városház térre, és tekintsünk csak körül. A feketefehérek 15. században épült háza ismét teljes pompájában áll. Akárhova nézünk a régi városban, mindenhol valami találó épületdíszítésen akad fel a szemünk. Ez itt a Szent János templom, ahova a középkorban két szerzetes falasztatta be magát, hogy ezen a módon szentté váljanak. Vizsga előtt így hívnak segítséget a diákok. És tengerig is innen el fogunk látni. Mit kell tudni a templomról? Először 1209-ben
megemlítik, mint a város gazdag kereskedői által felépített templom Rigában. Hossza 76 méter, 1690 évített, 90-ben Már az elmúlt századokban is Riga a művelődés központja volt. Itt volt többek között a német filozófus Herder iskolamester. Mindenki lát és... No, ilyen mondtam, a régi Riga. Nem minden turistának van ilyen élményben része, mint amilyen bennekünk volt. Ez itt Riga egyetlen katolikus temploma.